Közben a technikus kollégának szól meg, hogy ne az zenére adjó hangot legyen kedves, azt egy picit tegye vissza, mert ordítsa, a mikrofonra kell majd egy picit. Igen, köszönjük. Mert mi nem halljuk már csak a zenét, és ezt meg olyan rossz, hogy magunkat nem halljuk. Ti hallottok minket, rendesen? Na, akkor gyerekek, nagyon fontos, itt látom oldalban az az embercsoport, aki úgy vette a jegyet, hogy semmiképp nem akar tapsolni meg énekelni. Igaz? Jó, igen. Na várjátok, ti vagytok a különbség. Ez VIP rész pedig? Azt szeretném kérni, tudom nagyon jól, hogy általában amikor a férfiak, a fiúk, a bikák eljönnek egy ilyen helyre, akkor ők nem úgy vannak, mint a csajok, hogy feljön a színpadra valaki és azt csinálják, hogy ezt tudom nagyon jól, hogy így működik, ám én jelen esetben azt szeretném kérni, hogy az összes jelenlévő férfi, itt is, meg ott is, háromra múgjon egy olyan nagyot, hogy szabadjon le az ígalja. Tudjátok, hogy kell múgni? Múgni nem úgy kell, hogy üvölteni, mint az állat, úgy kell múgni, hogy a csajok, amikor meghallják, hogy múgunk, akkor mutatom, mit érezzenek. Jó? Férfiak, bikák, azt szeretném, hogy háromra egy nagy múgás, figyelj, hadd szóljon. 1, 2, 3! Jó, kezdjük elő a beszélgetését. És a földel is mit szeretnénk kerülni a figyelmet. Figyelj, hogy senki nem. Haver, ma már jöttél miért mosokkával munkjál? Jó? Nagyon vigyázzál. Nem itállni párikát. Mondjuk ezt nem csodál, mert 12 lesz max. Na jó, nem van, figyelj! Tehát, férfiak, bikák, ne égessetek le ezt a fajta hozzáállással, jó? Mert akkor tényleg nagyon haragudni fogok. Hagyjolja, megcsinálni való! Mondjuk ebben volt egy csaj, egy irányok volt tőle mindent. Na jó? Akkor gyerekek, most megkérjük az összes jelenlévő hölgyet, az összes vércsét, hogy háromra sikítson majd egy olyan nagyot, hogy az összes bikának merevedjen meg a haja. Figyelj! Hadd szóljon a lányok! 1, 2, 3! Csodálatos. Ez gyorsan kell lenni. Na, akkor most azt szeretnénk kérni, hogy lányok, fiúk, bikák, vércsék, ki minek érzi magát háromra, mindenki egy jó nagy zaj, hadd szóljon siófog. 1, 2, 3! Nagyon jó, tapsoljátok meg magatokat! Az már megy, mi? Jó, visszafogadtak valami, nagyon nagyobb mindenki. Ott még sikorgatsz is magadnak, van egy oldal. Persze, nekünk meg semmi. Kicsinek, jó van, figyeljük. Na, ezelőtt 3,5 évvel, majdnem 4 született egy nóra, amit egyetlen egy kereskedelmi rádió és egyetlen egy kereskedelmi tévé sem játszott, de viszont szerelmes bikák írták, szerelmes vércségek, azóta mi már házasságra léptünk, és nem tudunk egymástól elszakadni, annyira róla, hogy baby, yeah. Hey. Hey. Hey.